Szóval egy pár gondolatot szeretnék nektek mondani egy személyről, illetve arról a korszakról, ami őt körülvette, és ez a személy pedig egy olyan ifjú, aki különlegesen kezdte az életét, a pályafutását. Az anyukájának az imáját követően fogant, és lett elválasztva az Úrnak a munkájára. Az anyukáját Annának hívták, ezt a kisfiút pedig Sámuelnek, és az élete olyan módon meg lett pecsételve az anyukája döntése által, el lett választva egy szolgálatra, és én arról szeretnék nektek egy pár gondolatot mondani, vagy arról beszélni együtt, átnézni ezeket az igéket, hogy milyen korszakban nőtt fel, és gondolnánk, hát akkor egyértelműen ki volt jelölve neki az útja, és neki már egy sinem volt az élete, mert hogy ott volt a templomba, és tulajdonképpen minden lehetősége megvolt arra, hogy az Istennek a felkentje legyen, de ha egy kicsit megfigyeljük, hogy milyen körülmények vették őt körül, vagy milyen közegben kellett neki felnőni, akkor már mindjárt nem olyan derűs a kép, és abszolút nem volt ez így egyértelmű és biztos, hogy ő egy ilyen pályát fog befutni, hanem inkább azt nézzük meg az életében, hogy mik voltak azok a kulcs dolgok, amik őt Sámuel prófétává tették, az Úrnak a nagy felkentjévé, aki királyokat kent fel, és akit Isten fantasztikusan tudott használni az ő dolgaira, és tudjátok, hogy nagyon fontos, hogy egy személynek megnézzük az életének a végét, és Sámuelről el lehet mondani, hogy az élete végéig kitartott az Úr mellett, és egy nagyon példás életet élt, és szóval vegyük elő akkor. Tehát az 1 Sámuel 2-ből indítanám ezt a történetet, és méghozzá ugye Annának a énekét, vagy az imáját, azt nem olvasom fel, mert így is sokat fogok szerintem olvasni, hanem elkezdeném a 11-estől. Elméne ezután Elkána Rámába, az ő házához, a gyermek pedig az Úrnak szolgája lett, Éli pap előtt. Szóval mi lett? Nem a nagy hatalmas felkentje, nem az Úrnak a kedvence, hanem a szolgája. Tehát egy szolgaként kezdte az életét, és ezt nagyon sokszor, majd figyeljük meg, amikor olvassuk ezt a történetet, hogy megemlíti nagyon sokszor az ige, hogy milyen volt ő Istennek, Sámuel, az Úrnak a szolgája. Éli fiai azonban Béliál fiai halának nem ismerték az Urat. És a papoknak ez vala szokásuk a néppel szemben, ha mikor valaki áldozatot tesz vala, eljött a papnak szolgája, midőn a húst főzték, és a háromágú villácska az ő kezében vala. És beüti vala a serpenyőbe, vagy üstbe, vagy fazékba, vagy edénybe, és mindent, ami a villácskájával kihúz magának veszi el a pap. Így cselekeznek egész Izraellel, kik oda mennek Silóba. Tehát ez egy szokás volt a papoknál, hogy amikor jöttek áldozni az emberek, és vitték az Úrnak az áldozatához a húst, akkor a papnak volt egy ilyen lehetősége, hogy a háromágú villácskával szépen beleszúrt, és akkor amit ezzel a villával kibírt venni, az a papé lett, hát hiszen őnekik is enni kellett, és őnekik ugye nem volt ilyen lehetőségük, hogy magukról ilyen módon gondoskodjanak, hanem ez teljesen természetes dolog volt, és ezért nem is kérte őket senki számon, és ezért nem is voltak felháborodva, amikor ezt megtették. És most nézzük, hogy mit tettek, ugye, de biztosan ismeritek a történetet, mit tettek az Éli fiai. És minek előtte a kövérét megáldoznák, eljön a papnak szolgája, és azt mondja az áldozó embernek, adja papnak sütnivaló húst, mert nem fogad el tőled főtt húst, hanem csak nyerset. És ha az ember azt mondja neki, hadd gyújtsák meg most a kövérét,
és azután vedd el, amit lelked kívánja, akkor azt mondják vala, semmiképpen nem, hanem most adjad, mert ha nem, erővel elveszem. Szóval a Éli fiai azt csinálták, hogy elragadozták tulajdonképpen a húsnak a javát, és ezzel azt okozták, hogy ezek az emberek, akik jöttek és jó szívvel vitték az Istennek az áldozatát, azt mondták, hogy hát most én az Istennek akarom vinni áldozatul ezt a bárányt, vagy ezt a kecskét, vagy ezt az akármit, ökröt, nem azért, hogy az Éli fiai, akiket egyébként rossz hírűek is voltak, magukat hizlalják ebből, és ezáltal, majd olvasni fogjuk, igen nagy volt azért az ifjak bűne az Úr előtt, mert az emberek megutálják vala az Úrnak áldozatát. Sámuel pedig szolgál vala az Úrnak, mint gyermek, gyolcs efóddal körülövezve. Megint említi Sámuelt, és megint hogyan említi? Ki volt Sámuel? Az Úrnak a szolgája. Szolgált Sámuel, ő nem foglalkozott ezekkel a dolgokkal, nem ez kötötte le az ő figyelmét, nem ez volt a szemében, a látásában a középpont, hanem hogy szolgáljon az Úr előtt. És az anyja kicsiny felső ruhát csinált vala neki, és felvivé neki esztendőként, mikor férjével felment az esztendőnként való áldozat bemutatására. És megáldá Éli Elkánát és az ő feleségét, és mondta, adjon az Úr neked magzatot ez asszonytól, ahelyett, akiért könyörgött, és akit az Úrnak kért, és hazamenének. És meglátogatá az Úr Annát, ki az ő méhében fogada, és szült 3 fiút és 2 leányt, és a gyermek Sámuel felnevekedék az Úrnál. Éli pedig igen vén vala, és meghallá mindazt, amit fiai cselekesznek egész Izraellel, és hogy az asszonyokkal hálnak, akik a gyülekezet sátorának nyílása előtt szolgálnak. Mondd azért nekik, miért cselekeztek ilyen dolgot? Mert hallom a ti gonosz cselekedeteiteket, mind az egész néptől. Ne tegyétek, fiaim, mert nem jó hír az, amelyet hallok. Vétkesekké teszitek az Úrnak népét. Ha az ember embertársa ellen vétkezik, megítéli az Isten, de ha az Úr ellen vétkezik, az ember, ki lehetne érte közben járó. De nem hallgatának atyjuk szavára, mert az Úr meg akará őket ölni. A gyermek Sámuel pedig folyamatosan növekedik, és kedves volt mind az Úr, mind az emberek előtt. Szóval Sámuel, Éli jól látta a fiainak a cselekedeteit és a gonoszságait, és meg is mondta nekik, hogy nem jó dolog, amit cselekeznek. Egy dolgot viszont nem olvasunk Élivel kapcsolatban, hogy megakadályozta volna őket ebben. Tehát ő neki, mint főpapnak erre lett volna lehetősége, hogy megakadályozza őket ebben a dologban, ez nem történt meg. És így ez a dolog ez tovább gyűrűzött, és tovább folytatódott, és aztán pedig jött az ítélet egy prófétán keresztül, akit nem említ az ige, hogy ki az. Eljöve az Istennek embere Élihez, és mondta neki, így szól az Úr, nem jelentettem-e ki magamat atyád házának, midőn Egyiptomban, a fáraó házában valának. És kiválasztam őt papnak, Izrael minden nemzetségei közül magamnak, hogy áldozzon az én oltáromon, hogy füstölőszert füstölgetessen, hogy az efódot előttem viselje, és atyád házára bíztam Izrael fiainak minden tüzes áldozatait. Miért tapossátok meg az én véres áldozatomat és ételáldozatomat, melyet rendeltem e hajlékban? És te többre becsülöd fiaidat, mint engem, hogy magatokat hizlaljátok az én népem Izrael minden áldozatának elejével. Azért így szól az Úr, Izraelek Istene, jó lehet, megmondottam, hogy a te házad és a te atyádnak háza mindörökké én előttem jár, de most azt mondja az Úr, távol legyen tőlem, mert akik engem tisztelnek, azoknak tisztességet szerzek, akik azonban engem megutálnak, megutáltatnak. Íme napok jönnek, és levágom a te karodat, a te atyád házának karját, hogy ne legyen vénember a te házadban. És meglátod az Isten hajlékának szorongattatását, mind a helyet, ami jót cselekedett volna Izraellel, és nem lészen vénember a te házadban soha. Mindazonáltal nem fogok mindenkit kiirtani oltárom mellől, te érted, hogy szemeidet emészszem, és lelkedet gyötörjem, de egész házad népe férfi korban hal meg. És az legyen előtted a jel, ami következik 2 fiadra, Hofnira és Finásra, hogy egy napon halnak meg mindketten.
Támasztok azonban magamnak hűséges papot, ki kedvem és akaratom szerint cselekszik, és építek neki állandó házat, és az én felkentem előtt fog járni mindenkor. És lészen, hogy mindaz, aki megmarad a te házadból, eljön, hogy leboruljon előtte egy ezüst pénzecskéért és egy darab kenyérért, és ezt mondja, ugyan helyezzel engem a papi tisztességek egyikébe, hogy ehessem egy falat kenyeret. Tehát eljött az Isten ítélete az Éli háznépére, vagy Élire és a fiaira, és innentől kezdve valamilyen szinten már meg volt pecsételve sajnos a sorsuk, és Isten pedig készítette elő az utat a változáshoz. Aminek a főszereplője ez a Sámuel volt, akiről azt olvasok a következő részben, hogy és a gyermek Sámuel szolgál vala az Úrnak Éli előtt, és abban az időben igen ritkán volt az Úrnak kijelentése, nem vala nyilvánvaló látomás. Szóval abban az időben ritkán volt az Úrnak kijelentése. Szóval az, hogy az Úrnak mennyi kijelentése van, az elsősorban nem az Úron múlik, hanem sokkal inkább azon, hogy vannak emberek, akik akarják, hajlandóak meghallani az Úrnak a kijelentését. Nem az Úr zárja be az ő száját, hanem nagyon sokszor az emberek zárják be az ő füleiket arra, hogy meghallják az Istennek a hangját. És itt nem arról van szó, hogy itt az Isten most egy különleges korszakot írunk, mert hogy itt most nem volt az Úrnak a jelentése. Ez így van, de ez miért volt? Azért, mert az emberek sokkal jobban, azok az emberek főleg, ugye azt mondja az Isten igéje, hogy ugye emlékeztek arra a történetre, amikor Áronnak két fia, Nádáb és Abihu idegen tüzet vittek az Isten elé. És ugye egy ítélet szállt azonnal rájuk, és megégtek. És azután rögtön mondja az Isten igéje, hogy azért van ez, mert nekem abban kell megdicsőítetnem, akik a legközelebb, azokban kell megdicsőítetnem, akik a legközelebb állnak hozzám. És itt, ha visszatérünk erre a történetre, akkor itt mit látunk, hogy kik álltak legközelebb az Istenhez? Hát pontosan Éli és az ő házanépe. És nem, hogy megdicsőítették volna az Isten, nem, hogy rajtuk keresztül megdicsőült volna az Isten, hanem pont ellenkezőleg. Ezáltal, hogy olyan dolgokat cselekedtek, tulajdonképpen gyalázatot hoztak az Istenre, meg az Istennek a szentségére. És ezért olvassuk ezt, hogy nem volt kijelentése, nyilvánvaló látomása. Én is beszélgetek sok emberrel, és mondják, hogy nem értem, hogy de olvasom az igét, és nem szól. Nem értem, nem kapom így a kijelentést, nem tudom megragadni belőle. Így hiába olvasom, így nem jön. És akkor nézzük meg, hogy Sámuelnek mi volt a titka. Mert lehet, hogy ebből meg tudunk ragadni valamit, hogy mi volt Sámuel titka, miért tudta ő akkor ennek ellenére, hogy nem volt az Úrnak kijelentése, nem volt, itt konkrétan az van, hogy a nem volt nyilvánvaló látomás, az a szó szerepel egész pontosan, hogy nem volt gyakori a látomás, nem volt gyakori az Istennek a megnyilatkozása, kijelentése. És történt egyszer, amikor Éli az ő szokott helyén aludt, szemei pedig homályosodni kezdének, hogy látni sem tudott, és az Istennek szövétneke még nem oltatott el, és Sámuel az Úrnak templomában feküdt, ahol az Istennek ládája volt. Szólott az Úr Sámuelnek, ő pedig felele, hol vagyok. Hát mit látunk itt? Hogy ez a Sámuel hol feküdt? Az Úrnak templomában, ahol az Istennek ládája volt. Mit jelent az Istennek a háza, mit jelent az Istennek a ládája ebben a vonatkozásban? Az Istennek a jelenlétét, az ő jelenlétét. Tehát Sámuel és az Istennek a jelenlétét tudták az emberek, hogy szükség van rá. Érezték, hogy szükség van rá. Most csak egy picit előreugrok, jó? Egy fejezetet, és megnézzük, hogy mennyire tudták az emberek, hogy szükség van az Isten jelenlétére.
Csak itt beleugrunk, csak azért, hogy lássuk, hogy igenis tudták az emberek, hogy szükség van az Isten jelenlétére. Volt egy csata, és megverettetett Izrael. És azt mondja az 1 Sámuel 4:3. És mikor a nép a táborba visszatért, mondának Izrael vénei, vajon miért vert meg minket az Úr? Ma az Úr a filiszteusok előtt. Hozzuk el magunkhoz az Úr fridládáját Silóból, hogy jöjjön közénk, és szabadítson meg a mi ellenségeink kezéből. Elküldte azért a nép Silóba, és elhozták onnan a seregek urának fridládáját, aki ül a kérubok felett. Ott volt Éli 2 fia is. Az Isten ládájával, Hofni és Finás. Tehát látjátok? Tudták az emberek, hogy szükség van az Isten jelenlétére, meg azt is tudták, hogy az Isten jelenléte az ő áldásukra van, sőt, győzelmet hoz az ő életükbe. De mikor jutott eszükbe, hogy az Isten jelenlétét keressék? Amikor már benne voltak a bajba, amikor már ott voltak benne a csatába, amikor már háborúzni kellett, amikor nem az Isten jelenlétét kellett volna keresni, hanem a kardot, amikor már vágni kellett volna az ellenséget, mint a répát. Akkor jutott eszükbe, hogy nincs velünk az Isten jelenléte. Ezzel szemben mit olvasunk, hogy Sámuel mikor kereste az Isten jelenlétét? Amikor lefeküdt. Amikor pihent. Amikor megnyugodott. És nekünk is ez egy titok, egy kulcs, hogy mikor kell keresni az Istennek a jelenlétét, mikor kell keresni az Istennek a kijelentését, amikor pihenünk, amikor nyugodtan vagyunk. Nem akkor, amikor már a bajba vagyunk, amikor már az ellenség ott van, és amikor már nem az a dolgunk, hogy üssük, vágjuk, mint a répát, hanem akkor, amikor lefekszünk, amikor el tudunk vele időzni, amikor tudunk rá odafigyelni, amikor olyan csend van, mint az Isten templomában, hogy meghallotta Sámuel, hogy szól hozzá. És aztán kiszaladt Élihez, hogy tessék, itt vagyok. Mert ekkor tudjuk meghallani az Isten hangját, nem a csatában, a csatazaj között, hanem akkor, amikor pihenünk, amikor lenyugszunk, amikor nyugodtan vagyunk, amikor rá tudjuk szállni a mi időnket, ami olyan helyen, olyan időpontban, amikor tudunk vele időt tölteni. És ezt tette Sámuel. És ez volt a Sámuel Isten keresésének a kulcsa. Szerintem. Ezt mindig tudjátok, hogy ezt mindig én így gondolom. És valamit akartam az előbb. És aztán mit kapott Sámuel ott a csendben, amikor megszólított az Úr? Kapott egy kijelentést, méghozzá nem is olyan nagyon kellemes dolgot mondott neki az Úr, hanem egy olyan kijelentést kapott, amit át kellett neki adni, egy üzenetet Élivel kapcsolatban, és az ő házanépével kapcsolatban, amit aztán Éli ki is passzírolt belőle, el kellett neki mondani. Hát Sámuel elmondta, ugyanaz az üzenet volt az ő házanépével kapcsolatban, mint amit már az előző fejezetben elolvastunk, amit szintén egy Isten emberén keresztül már előtte is kijelentett Élinek és az ő házanépének. És aztán 13-astól olvasom, vagy 15-östől olvasom, aluvék azért Sámuel mind reggelig, és akkor kinyitá az Úr házának ajtajait, és Sámuel nem meri vala megjelenteni Élinek a látomást. Szólítá azért Éli Sámuelt, és mondta, fiam, Sámuel, ő pedig feleleim, hol vagyok? És mondta, mi dolog az, amelyet mondott neked az Úr, el ne titkold előttem, úgy cselekedjék veled az Isten most és azután is, ha valamit elhallgatsz előttem mindabból, amit mondott neked. Megmondott azért Sámuel neki mindent, és semmit sem hallgatott el előtte, ő pedig mondta, ő az Úr, cselekedjék úgy, ami neki jónak tetszik. És most megint jön egy nagyon fontos rész, Sámuel pedig fölnövekedik, és az Úr vala ő vele, és semmit az ő igéből a földre nem hagy vala esni. Egy másik nagyon fontos kulcs Sámuel szolgálatának a szolgálatával kapcsolatban, hogy tehát megvárta, meghallotta az Úrnak a kijelentését, meghallotta az Úrnak az igét, az ő beszédét, és nem csak meghallotta, hanem
Nem engedte, hogy az a földre hújjon, földre essen. Vajon mit jelent ez most konkrétan? Mit tudtak elképzelni, hogy mit jelent az, hogy nem hagyott a földre esni? Igen. Én is valami hasonlókat tudok elképzelni. Tehát, hogy ami kijelentésbe kapott, arra keresett alkalmat, hogy hogyan tudná azt megcselekedni. Tehát, hogy nem azért hallgatta meg az Isten igéjét, hogy elmondhassa, hogy azért én hozzám szól az Isten. Azért milyen jó nekem, nem? Milyen büszke vagyok magamra, hogy én hozzám szól az Isten. Hanem milyen szívvel hallgatta meg. Olyan szívvel, hogy mit mondott Istennek, mikor szólt hozzá, Éli tanácsára nyilván, de Éli ilyen szempontból nagyon bölcs volt. Azt mondta, szólj, Uram, mert hallja a te szolgád. Tehát szolgai szívvel. Tehát nem azért, hogy ő elmondhassa magáról, hogy én vagyok a valaki, hanem azért, hogy szolgáljon azzal a kijelentéssel, amit Isten adott neki. Ezt jelenti azt, hogy nem engedett semmit a földre esni abból, amit mondott. Olyan szívvel hallotta meg, hogy azt be tudta építeni az ő szolgálatába. Tehát, hogy a szolgálatát erősítette azzal az igével, amit az Istentől kapott. És nézzük meg, hogy miben tudjuk ezt összehasonlítani a mai korral. Azt a kort, amit végigolvasom ezt a részt. És megtud-e egész Izrael Dántól Beersebáig, hogy Sámuel az Úr profétájául rendeltetett. És az Úr kezdte ismét megjelenni Silóban, mert kijelentette magát az Úr Sámuelnek Silóban az Úrnak beszéde által. Miért kezdett az Isten az Úr újra megjelenni? Azért, mert talált egy embert, aki meg akarta őt hallani. Volt egy ember, aki odahajolt, a fülét oda tartotta, hogy itt vagyok, Uram, szólj, mert hallja a te szolgád. Nem azért, mert az Úr most egy más korszakot indított, és akkor innen, most már megint szólok hozzájuk, hanem azért, mert talált egy embert, aki oda tartotta az ő fülét, és újra szerette volna meghallani. Volt egy ember, aki az ő szünidejét nem azzal töltötte, hogy a telefonját nyomkodta, vagy a laptopját nézegette, vagy a YouTube-ot, hanem egy olyan ember, aki azzal töltötte az idejét, hogy kereste az Úrnak az akaratát, mert úgy akart szolgálni, hogy az Istennek a kijelentésével. És magamnak is mondom, ez most mindannyiunknak szól, mert biztos vagyok benne, hogy mindannyiunknak a kísértés az, hogy a szabad idejét mivel tölti. És biztos vagyok benne, hogy az a pihenő idő, ami jut az embernek ebben a korban. Mert biztos vagyok benne, hogy egyébként olyan kort élünk, és ez 100%, hogyha összehasonlítjuk a 100 évvel ezelőtti, vagy 50 évvel ezelőtti időszakkal, biztos, hogy az emberek nem voltak ilyen szinte leterhelve. Munkával, minden egyéb dolgokkal. És erre törekszik a világ, a kormányok, hogy az embereket leterheljék, mert ha le vannak terhelve, akkor nem jár annyit az agyuk, akkor nem kezdenek annyit gondolkodni, csak nyomatják robotként, csinálják a munkát, teszik a dolgaikat, és akkor nem gondolkodnak. És minél jobban leterheljük, annál irányítóbbak az emberek, mert annál kevésbé gondolkodnak. De ez mit okoz a mi számunkra? Milyen kihívással állunk szemben mi is ezáltal, hogy le vagyunk terhelve? Az, hogy a szabad időnk, az a maradék időnk, azt mire fordítjuk? Hogy arra fordítjuk, hogy végre megnézhetem a kedvenc sorozatomat, azt a török sorozatot, mert az annyira jó, és akkor ott most megint tudni szeretném, hogy mi történik, mert már most alig várom, hogy újra láthassam a következő részt. De az egy értékes idő. Hány óránk marad? Amikor éppen nem dolgozunk, vagy nem csinálunk valamit. Hány percünk van, amit úgy tölthetünk mondjuk fekve, mint Sámuel az Istennek a házában, hogy éppen nincsen mit csinálunk. Nem biztos, hogy nagyon sok időnk van. És az kérdés, hogy azt a pár órát, hogy azt mire szálljunk. Hogy eszünkbe jut-e vajon, hogy de jó lenne olvasni egy kicsit a Bibliát, de jó lenne, és nem úgy olvasni egy kicsit a Bibliát, hanem úgy olvasni a Bibliát, hogy az meg is tudjon bennünket szólítani. Hogy, mint ahogy Sámuel meghallotta, hogy Sámuel, hogy amikor olvassuk az igét, akkor hozzánk is szóljon, hogy
Sándor, vagy János, vagy Imre, vagy valaki. Hogy végre meg is tudjunk ragadni belőle, mert nem, tudjátok, a bibliaolvasás meg bibliaolvasás között is van különbség. Hogy most van 5 percem, és akkor kipipálom, hogy ez is megvolt, de jó. Megint nem mondhatom el, hogy nem olvastam Bibliát, megint a lelkiismeretemet megnyugtattam, de nem erre van szükség ahhoz, hogy az Úr tudjon bennünket szólítani, hanem ahhoz arra van szükség, hogy az olyan tartalmas idő legyen, hogy eljussunk arra a szintre, arra a pontra, hogy meg is tudjuk ragadni az igéből, meg is tudjunk valamit érteni az igéből, hogy tudjon hozzánk szólni. Ne csak egy monológ legyen, hanem egy párbeszéd. Nem csak én mondom el az Istennek, hogy én mit szeretnék, hanem lehet, hogy még a Isten is el akarná esetleg mondani, hogy ő mit szeretne. És ez lehet, hogy fontosabb a mi számunkra, mint az, hogy mi elmondjuk neki, hogy mi mit szeretnénk, mert az Isten azt már lehet, hogy sokkal előbb tudta, mint mi. Vagy sokkal jobban tudja, hogy nekünk mire van szükségünk, mint mi magunk. Ja. És akkor most térnék rá egy kicsit arra, hogy milyen időszak, milyen korszakban nőtt fel Sámuel. Ugye mondjuk, hogy mi is nagyon nehéz korszakot élünk, ez egy nagyon nehéz időszak. És tényleg az egyébként ilyen szempontból, amit az előbb is említettem, hogy az időnk is véges, és szerintem biztos, hogy kevesebb, mint általában a szabadidőnk szerintem kevesebb, mint az előző korszakokban volt. De nem csak ettől másabb ez az időszak, hanem úgy gondolom, hogy ezzel az internettel együtt, illetve ezzel a technológiával, ami körbevesz bennünket, olyan dolgok érik el az embert, ami korábban szintén nem volt. Szóval az, hogy tényleg mindenféle, mondjuk jó, most ragadjuk meg jó oldalról, mindenféle tanítást meghallgathatunk, akár külföldieket, akár Romániából, vagy a környezetből, bárhonnan, bármilyen jó tanítást meghallgatunk, de ez a jó oldala. De ugyanez igaz rossz oldalról. Tehát megnézhetünk bármilyen szennyet is. Tehát az ugyanúgy körbevesz bennünket, az a szenny, ami az interneten keresztül érkezik, az ugyanúgy elérhet bennünket. A kérdés, hogy van-e jó a filterünk, jó a szűrőnk, tudunk-e szűrni ebben a rengeteg dologban. Olyan szinten nem tudom, hát azt én nem tudom, hogy ugye, de tehát az biztos, hogy olyan eldeformálódás van a világban, ami már szinte Szodoma-Gomora kategória. Tehát az, hogy gyülekezetekben a homoszexualitás és egyéb degenerációk, deformációk elfogadottá válnak, mondjuk ez nem annyira Magyarországon, hanem inkább külföldön, egyszerűen körbevesz bennünket ez a sok szenny, ez a sok mocsok, és kérdés az, hogy mit tudom én, látsz mondjuk van egy, most pont ma, csak így érdekel, nem tudom miért, csak így rákerestem egy dalszerzőre, mert nagyon tetszenek a dalai, és hogy hallgattam, és nagyon fülbemászó, meg tetszik tényleg, egyébként nagyon ismert keresztény dalszerzőről van szó, és így beleolvastam az életébe, de nem tudom, mondom, hogy miért, csak ugye eszembe jutott. Nem szoktam egyébként utána járni így a dalszerzőknek. És akkor így olvasom, keresztény család, meg stb. Minden, oké, és akkor egy szexuális botrány, és akkor 2017-ben feljelentették szexuális zaklatásért, és akkor 2020-ban el is ítélték, tehát tehát nem csak egy felkapott valami, hanem valóságos tényleg egy ilyen kiskorú megrontása, vagy valami ilyesmi volt a dolog, és akkor már azóta nem is nincsenek is új dalai, meg stb. Tehát, hogy most képzeljétek el, hogy azok az emberek, akik őt körülötte éltek, akik őt látták, akik őt felnéztek rá, sok-sok ember, akár sok 10 000 ember, azok hogy élik ezt meg? Hogy tudják ezt lekezelni? Hogyha ő, akire felnéztünk, és aki tényleg, ő az Isten embere, és tényleg, hogy micsoda kijelentései, meg látás, meg egyébként pásztor is volt. Micsoda látásai, kijelentései voltak, és akkor
és szembesülni ezzel. Vagy ott van például szintén egy nagyon-nagyon híres zeneszerző, dalszerző, énekes, csak egyik pillanatról a másikra így azt mondja, hogy hát én innentől kezdve nem azt mondja, hogy nem vagyok ennek a gyülekezetnek a tagja, nem azt mondja, hogy átmegyek egyik gyülekezetből a másikba, hanem azt mondja, nem vagyok keresztény. És azt megtagadja Isten, azt nincs is Isten. Egy olyan ember, aki ilyen kisgyerek kora óta egyik legelismertebb dalszerző, zeneszerző keresztény körökbe, és emberek milliói követik őt Instagramon, Facebookon, mindenfelül, és akkor egyszer csak így fogja magát, és így elfordul Istentől. Hogy akkor ez mit élnek meg emberek? Hogy tudnak-e úgy megmaradni, hogy ezt látják? Na és akkor erre mondom azt, hogy most visszatérünk a Sámuel történetére. Sámuel miben nőtt fel? Mit látott? Hát pontosan ugyanezt látta. Hát azok az emberek, akiknek a legjobb példát kellett volna mutatni, azok az Élinek a fiai, meg Éli. Hát mit látott rajtuk? Visszaélés, korrupció, nyerészkedés, paráznaság, a gyülekezetben levő tagokkal. De ez megakadályozta abban, hogy meg tudjon maradni, és hogy felnőjön egy új generáció. Azt látom, hogy nem. Nem akadályozta meg se Istent, hogy véghez vigye ezt, se Sámuelt. Tehát, hogy lehet, hogy így van, amit mondok, és lehet, hogy nagyon sok visszaélés van, és nagyon sok gonoszság van a világon, és nagyon sok dolog. Nem kell világba menni, bocsánat. Csak maradjunk a gyülekezeten belül. És lehet, hogy gyülekezeten belül is nagyon sok visszaélés, nagyon sok gonoszság, nagyon sok valami. De nekünk mi a dolgunk? Hogy mik legyünk? Olyan Sámuelek, akik nem erre néznek, hanem mi van nekik, milyen Sámueleknek kell lennünk. Személyes kapcsolatuk Istennel, olyan kijelentések, amik segítenek bennünket a szolgálatunkban, és olyan kijelentések, amit nem hagyunk a földre hullani, földre esni. És akkor mindegy, hogy mi zajlik körülöttünk, mindegy, hány ember fordul el, hány ember esik el, hány emberbe csalódunk. Ha van egy személyes isteni kapcsolatunk, ha egy személyes kijelentésük Istentől, akkor meg tudunk maradni. Akármilyen körülmények is vannak körülöttük. És igen, és akkor azt látjuk, hogy múltkor kicsit félrement a dolog a Gedeon fiaival kapcsolatban, és teljesen megértettem, amit Péter mondott. Igen, valóban a Gedeon fiainál ott a galagonyabokornál ott valóban nem a galagonyabokornak a termését, vagy a gyümölcseit, vagy a jó tulajdonságait kell megragadni, mert azt nem látjuk ott abban a történetben. Tehát valóban ott azt kell megragadni, hogy Gedeon fiai gyümölcstermő emberek voltak. Gedeonnak a 70 fia, akiről a 3 példázat van, a olajfa, a fügefa és a szőlőtő, ők gyümölcstermő emberek voltak. És valóban ők azt olvassuk, hogy nem akarták elhagyni a gyümölcstermést. Miért? Hogy ingadozzanak, meg uralkodjanak. Mit csináltak ezek a srácok? Mit csináltak a Élinek a fiai? Ők is uralkodtak, visszaéltek. Ők azt hitték, hogy nekik joguk van arra, hogy bármit elvegyenek abból az áldozatból, amit az emberek visznek az Istennek. És simán elbitoroltak belőle, uralkodtak. Hatalommal léptek fel. Sámuelről mit olvasunk? Egyszer se olvasunk olyat, hogy ő uralkodott volna, hanem mit csinált? Szolgált. Mit csináltak Gedeonnak a fiai? Szolgáltak. Mit csinál egy olajfa? Adja magából a termést, szolgál. Az olajfa, a szőlő és a füge, azok szolgálnak, adják az értékes dolgot, és nem arra törekszenek, hogy uralkodjanak, sőt, nem akarják elhagyni a gyümölcstermést is. És akkor mi jön? Jön egy galagonyabokor. Szórós, tüskés, és azt mondja, hogy majd én uralkodom. Csak tegyetek meg engem. És majd én adok én nektek. És ha valakinek ez nem tetszik, akkor jöjjön ki tűz, és emészze meg a Libanon cédrusait. Szóval a titok, a kulcs
Ebből a szempontból most min van? A szolgálaton. A szolgálat. Ahogyan megtanulták a szolgálatot Gedeonnak a fiai, és meg tudtak szolgálni, és értékes tagjai voltak a közösségnek, úgy Sámuel is megtanult szolgálni. És mindegy volt a körülmény, mindegy volt, hogy mi vette őket körül, akkor is szolgáltak. És akkor még egyszer összefoglalom, hogy Sámuelt néztük meg, és Derek Prince mondta mindig, hogy a tanítás legfontosabb része az összefoglalás. Ha nem tudjuk összefoglalni azt, amiről beszéltünk, akkor nagyon kicsi az esélye, hogy bármi is meg fog belőle maradni. Meg kell tudni ragadni a lényeget, mert lehetséges, hogy az, amit én elmondok, abból a 80-90%-a egy hét múlva, vagy 2 hét múlva, vagy lehet, hogy holnap már nem lesz meg, de hogyha a lényeget meg tudjuk ragadni ebből az egészből, annak akkor van esélye, hogy ez be tud épülni a mi életünkben. Szóval Sámuelről beszéltünk, és akkor arról beszéltünk, hogy nézzük meg, ragadjuk meg azt, hogy Sámuelnek mik voltak azok a titkos fegyverei, amivel meg tudott maradni az elvetemült, eltorzult, degenerált környezetben, és összehasonlítottuk azzal, hogy mi is hasonló környezetben élünk, és itt is van bőven degeneráció, csak így mellékesen, most ez még nem az összefoglalás része, de hogy Egyesült Államokban is, hogy az egyik, mindjárt mondom, nem is ezredes, hanem tábornok, tehát abból nem sok van, valami 8 ilyen katonai vezető van, akinek ilyen 4 csillagos rangja van, és abból egy transz. De olyan brutálisan néz ki, hogy tényleg így férfi, de ilyen női hajjal, kifestve, borzasztó. Tehát az embernek futkos a kezén, hátán hideg. És Egyesült Államokban itt tartunk, hogy egy tábornok, egy katonai 4 csillagos ranggal, és egy ilyen degenerált, deformált emberről beszélünk, akit pár évvel ezelőtt, 50-100 évvel ezelőtt még lehet, hogy le is csuktak volna, vagy nem tudom. Tehát itt tartunk, és ezeket nem kiveti a társadalom, hanem befogadunk. Mindenkit szeretünk. Mindenki, love, nem is tudom, milyen szavakat használnak, tehát hogy el kell fogadni mindenkit, mert el kell fogadni, de nem a bűnt, nem a deformációt. El kell fogadni az embert nem szabad elutasítani és elvetni. Most ha bejönne ide egy ember, aki egy férfi női ruhába, akkor nem azt mondom, hogy ki kell dobni, hanem meg kell mondani, hogy az, ami van, az nem jó. Az egy degeneráció, az egy deformáció. És az a lényeg, hogy őt kihozni ebből. Nem elfogadni olyannak, amilyen, hanem elmondani, hogy mi a bibliai értékrend. És ez nem történik meg, és az emberek nem merik felvállalni ezt. És a keresztények is nagyon sokszor befogják a szájukat, és nem merik kimondani az igazságot. Nem merik kimondani, hogy a bűn az bűn. És én is van úgy, hogy észreveszem, hogy egy társaságban, hogyha kicsit bátrabban vagy nyíltabban beszélek ezekről, akkor nagy a csend, és akkor mindenki csak így gondolja, hogy az megütheti a bokáját, hogyha így folytatja. Azért ezt nem illik manapság, ez már manapság, ezért nem. De a kérdés az, hogy akkor ezt most meddig mehet ez, hogyha mi hallgatunk. Mert mit mond az Isten igéje, hogy minek kellene mi nekünk lenni? Egy visszatartó erőnek, sónak, így van, hegyen épített városnak, lámpásnak, de arról is beszél az Isten igéje, hogy meddig fog távol tartani, vagy visszatartatni az ördög, amíg mi egy ellenállást fogunk tanúsítani. Tehát nekünk egy ellenállásnak kéne lenni, ellenállóknak kéne lenni, úgymond, ezek ellen a deformáció, degenerációkkal szemben. Ja, na akkor még egyszer az összefoglalás. Szóval Sámuelnél a kulcs, hogy elválasztott volt, az anyjánk ezt megoldotta az életébe. Nekünk van elválasztásunk? Van elhívásunk? Mert ha nincs, akkor baj van. Ha valaki azt gondolja, hogy nincsen lehetősége arra, hogy az Isten egy olyan személyes kapcsolatot építsen ki, mint ami Sámuelnek volt, akkor baj van. Mert akkor eleve már ott már mellé megy a dolog. Tehát még abban az időben lehetséges, hogy nem volt mindenkinek lehetősége, hogy a templomnak abban a részébe bejusson, mint ahogy Sámuelnek.
De ez megváltozott akkor, amikor Jézus Krisztus feltámadt, és a kárpit ketté hasadt. Mert ott az a Szent Szellem, ami ott be volt zárva a szenteknek a szentjébe, az már nem ott van, az már kijött. És kitöltetett a mi szívünkbe. És nekünk már van lehetőségünk bemenni oda, nem oda, ahol Sámuel feküdt, hanem még egyen beljebb a szenteknek a szentjébe, az Istennek a jelenlétébe, és ott mi el tudunk időzni. Nem kell drága repülőjegyet vennünk Jeruzsálembe, nem kell elutaznunk, hanem bemegyünk a mi belső szobánkba, és ott kérjük Istent, hogy jelentse ki az ő beszédét nekünk. Szóval, elhívás. Megvolt az elhívás. Második, szolgált. Szolgált az Úrnak, tette a dolgát, nem arra nézett a mi körülmények, nem ami körülötte volt, hanem arra nézett, hogy mivel tud szolgálni. Időtöltés, az idejét azzal töltötte, hogy amikor lepihent, amikor megnyugodott, akkor az Úrnak a jelenlétébe tette ezt, és engedte, hagyta, hogy az Isten el tudja őt érni, meg tudja őt szólítani. És a negyedik pedig, hogy amikor szólt hozzá, és kijelentette magát neki, akkor nem hagyta, hogy azokból a igékből, vagy azokból a kijelentésekből bármi is a földre essen.